beszél, és az a jó szándék, amit bennem él. Szép kívánságaimat, szép szavak öltöm, amikor itt Mezőkövesden most a szószólókat köszöntöm. Átléptünk hát egy új év útjára, ragyogjon reán a teremtők sugára. Szálljon az Isten áldása minden zorospára, hogy legyen egészségük még sok mátrapára. A jó szándék megvan benned, kezem se remeg, szívemből köszöntöm a sok főfés sereget. Isten hozott benneteket Mezőkövesden. Köszönjük! Nem csűröm csalom tovább a szót, átadnám a drága Csaba barátunknak. Ő is mondom egy pár szót, tessék figyelni főként a kedves hölgyek. Tisztelt jelenlévők, engem ért az a megtiszteltetés, hogy a csodás napon, Nők Napja alkalmából én köszönhetem a Kárpát-medencei lakodalmas gazdák, bőfélyek nevében a lányokat, hölgyeket, nőket, asszonyokat. Kedves jelenlévő hölgyek! Engedjék meg, hogy kollégáim és jó magam nevében egy ismeretlen férfitől idézzek pár gondolatot. Itt van a Nők Napja, eljött most hát végre, bánatot és búzsbajt most hát félretéve, lehajtott fejjel a tiszteletet adjuk, mert a női nemtől a világot megkapjuk. A női nem más, mint az Isten fénye, örök szépség és öröm, örökös emléke. Nem létezne a világ a női nem nélkül, hiszen minden érzés a női nemre épül. Anya, gyermek, szerető és barát, ők, akik meghallják öröm és bánat szavát. Ő lesz éltet párja, kinek gyermekeit nemzet, ő lesz, ki mindenben ott lesz, bíz mellette. Légy hát büszke arra, hogy nőként jöttél a világra, így lett veled teljes a teremtés imája. Ezért szeretjük mi hát a női nemet, és gyarló kutya az, ki nem ad tiszteletet. Isten áldja és éltessen. És akkor most megkérném szépen Mezőkövesd azt a 4 hölgyet, aki nagyon-nagyon aktív részese volt ennek a találkozónak, ennek a konferenciának a megvalósulásában. Először is Betty kérném szépen, hogy jöjjön ide, akkor a kedves kisfiú, Éva, Petra, és akkor még elsőként is légy szíves. Két előadó hölgyet szeretnénk szókat fölkérni. Mennyi férfi? Hát akkor jó hangosan, ennyi férfi öröm látni. És ráadásul annyi nem kuci bajszú, bőrbajszú. Több nyomás van rajta. Utolsó legyen. De nem más. Nagyon szépen köszönjük valamennyi nőtársam nevében ezt a megemlékezést, a versenyt külön, és hát természetesen a virágokat is. Isten éltesse a férfiakat is nagyon sokáig. Kedves
vendégek, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket Mezőkövesden, a Kárpát-medencei Bőfé konferencián. Én Pap Bernadett vagyok, a Matyó Népművészeti Egyesület elnöke. Külön köszöntöm dr. Fekete Zoltánt, városunk polgármesterét, Tálai Andrást, aki az Agrárminisztérium államtitkára és a térség országgyűlési képviselője. Köszöntöm kedves előadóinkat, dr. Csomha-Takács Esztert, a Szellemi Kulturális Örökség Igazgatóságának igazgatóját, dr. Tóth Arnoldot, a Herman Otto Múzeum etnográfusát, Balsi Csabát is láttam már itt, igen, ő a Herman Otto Múzeum vicevezetője. Köszöntöm dr. Vajda Máriát, címzetes egyetemi docens, Simándi László etnográfust, Berec Lászlóné Zsuzsát, Egyesületünk alapító tiszteletbeli elnökét. És végezetül köszöntöm azt a két embert, akit nem kell bemutatni, de nagyon sokat segítettek abban, hogy ez a mai program létrejöjjön. Gyönyörű Zsigmondot és Tóth Lászlót. Nem tudok, hogy első ízben valósítjuk meg itt Mezőkövesden ezt a programot, sőt, ha jól tudom, ilyen szakmai konferencia jellegű találkozó talán még nem is volt. Nem véletlenül vágtunk bele itt a kollégákkal ennek a megszervezésébe, hiszen az Egyesület 34 éves eddig eltelt munkája során tulajdonképpen számos különböző műfajú eseménnyel valósítottuk meg azt, ami az Egyesület legfontosabb feladata, az értékmentés és értékteremtés. Én személy szerint is nagyon örülök annak, hogy ezzel a rendezvénnyel is tisztelhetünk egy nagyon fontos magyar hagyomány, a magyar bőfékedés hagyománya előtt. És hát megmondom őszintén, az pedig külön megható, hogy ennyi daliás, szépen öltözött, kackiás bajuszú férfit látok itt ma. Akinek nincs bajusza, annak is örülök. Köszönjük mindenkinek, aki hozzájárult, hogy megvalósulhasson ez a rendezvény, a Nemzeti Kulturális Alapnak, Mezőkövesd város önkormányzatának és a Mezőkövesdi Közkincstár Non-Profit Kft-nek. Én bízom benne, hogy egy nagyon hasznos és jó hangulatú nap lesz. Elsőként fölkérem dr. Fekete Zoltán polgármester urat, hogy mint házigazda ő is köszöntse Önöket. Tisztelt Államtitkár úr, hölgyeim és uraim, tisztelt bőfélyek! Egy hónappal ezelőtt felkeresett egy mezőkövesdi illetőségű, jelenleg itt tartózkodó úriember az irodámba, Nyíri Gábor, nem baj, hogy elárulom, és többek között ahhoz kért támogatást, az önkormányzat támogatását, illetve felvetette, hogy mit szólnánk hozzá, hogyha bőfé konferenciát tartanának Mezőkövesden. Megmondom őszintén, először meglepődtem, mert ugye én bőfélyekkel csak a saját gyerekeim esküvőjén találkoztam, és mondom, hogy ezek az emberek konferenciát is tartanak, hát ez valami jó dolog lehet. Aztán utána néztem én, hogy mi is ez a bőféség, és meglepődve, és elnézést kérek, de tényleg meglepődve olvastam, hogy már 1395-ben szó van a bőfélyekről. Na hát akkor azt gondoltam, hogy ez tényleg jó dolog, és rendkívül módon örülök neki, hogy ilyen szakmai összejövetelnek Mezőkövesd házigazdája lehet. És ahogy itt az ember utána nézett ennek az egész hagyománynak, úgy döntöttünk,
és ezt a tavasszal meg is fogjuk csinálni, hogy a vármegyei értéktárba kezdeményezzük a bőféség felvételét, mert ha jól tudom, ilyen még nincsen. Viszont ez egy olyan szép hagyomány, amelyet mindenképpen meg kell őrizni. Elmondok egy másik személyes élményt. Voltam nem régen Budapesten egy esküvőn, ahol nem bőfély volt, hanem, én nem tudom, hogy hívják, angol neve volt, ceremóniamester, nem tudom micsoda, és az ember úgy érezte magát, mintha egy ilyen hollywoodi filmbe ült volna, és néztünk ki a fejünkből, mert hát a vendégek nagy része vidéki volt, és azt sem tudtuk, mi történik körülöttünk. És akkor én már tudtam, hogy valami szerveződik. Úgyhogy én mindenképpen azt javaslom az itt jelenlévőknek, hogy abban ne hagyják ezt a nagyon szép hagyományt. Sőt, és látom most itt a második sorban, ahol is nézek, hogy minél több fiatalnak adják át ezt a tudást, nem is tudás ez inkább, ezt a hivatást, amely nem a bőfélyekről szól, hanem azokról, akik miatt a bőfélyek vannak. Ugye a bőfély az a bő segítője, a lakodalom hangulatfelelőse. Már a Bibliában is olvashatjuk, a kánaáni menyegzőn, hogy Jézushoz a nász nagy ment, hogy elfogyott a bor. Na most, azt kívánom és azt kérem, hogy ez a hagyomány tovább éljen, önök a felelősek érte. A mi dolgunk meg az, hogy minden erőnkből és lehetőségeinkhez mérten ezt támogassuk. Úgyhogy én tisztelettel kezdeményezem, hogy az ilyen szakmai konferenciának legyen Mezőkövesd állandó otthona, tehát minden évben szeretettel várjuk önöket, és legyen ez egy ilyen kovász, amely az egész Kárpát-medencére kiterjed majd. Nagyon jó tanácskozást kívánok, de hát itt már, mikor jöttem, igazi bőfély hangulat, tehát azért a hangulatról se feledkezzünk meg, és a hangulatért meg ki a felelés? Önök, a bőfélyek. Érezzék jól magukat Mezőkövesden, és nagy-nagy szeretettel várjuk önöket jövőre is, ugyanitt. Köszönöm szépen, hogy itt vannak. Köszönjük szépen polgármester úr biztatását, rajtunk nem múlik a folytatás. És most szeretném megkérni Tálai András államtitkár urat, hogy köszöntse önöket. És köszöntök mindenkit nagy tisztelettel, természetesen elsősorban a bőfélyeket, határon innen és határon túl. A polgármester urat, minden kormányzati képviselőt, mindenkit, aki eljött erre ahogy hallom, hagyományteremtő rendezvényre. Bevallom őszintén is sok kulturális rendezvényen voltam már, mint közéleti szereplő, de még bőfély találkozom nem. Örülök neki, hogy a Matyó kultúrába beágyazva egy ilyen konferencia, találkozó szerveződik Mezőkövesden. Azt is örömmel olvasom, hogy az első írásos megemlítése a bőfélységnek Magyarországon 1695-ben történik, mégpedig Debrecenben egy debreceni bőfély társaságból tétek. Ez is azt bizonyítja, hogy minden, ami fontos az életünkből, Debrecenből indul el, hiszen én is ott születtem. A polgármester úrral ellentétben én a saját esküvőmön, lakodalmon is találkoztam a bőféllyel. Emlékszem, nagyon sok idegeskedtem miatta, hogy jól csinálja a dolgát, de minden rendben volt, mert a házasság létrejött, a buli hajnalig tartott, úgyhogy rendesen levezényeltem a lakodalmat, mert hogy az a feladata a bőfélynek, a lakodalom és az esküvőnek is a
szabályszerű levezénylése. A vőfének, mint egy embernek, mint egy szereplőnek nagyon sokféle tulajdonsággal kell, hogy rendelkezzen. Hát ahogy hallhattuk Konstantit, nem baj, ha van érces hangja is, mikor megszólal, akkor oda figyel rá a násznép. Aztán nagyon fontos, hogy tudjon szavalni, tudjon beszélni, tudjon ritmusokat. De az sem árt, ha tud a vőfé énekelni, és még táncolni is. Mert bizony lakodalmakban az is előfordul, hogy erre is szükség van. Nagyon fontos a vőfének az öltözete, mint ahogy azt láthatjuk. Általában az a jellemző, hogy a násznéptől az öltözete különüljön elváljon ő az egyediségével. Biztos, hogy van alakja, van botja, és vannak szalagok a botján, vagy akár a ruházatán is. Nagy kérdés az, hogy a nők lehetnek-e vőfélyek. Nem tudom, van itt hölgy vőfély? Mert hogy a kezdetben csak férfiak lehettek vőfélyek, de aztán később nők is lehettek vőfélyek. És van még egy fontos tulajdonsága a vőfének. Nagy kérdés, hogy bírja-e az alkoholt, vagy nem. Ugyanis az, hogy egy vőfély nem iszik egy lakodalomban, hát az milyen? Antialkoholista vőfélyt még nem láttuk szerintem. Na végre! Na most nem elég, hogy megissza a vőfély az alkoholt, neki bírnia kell. Mert olyat kilátok már, hogy mondjuk a násznépből valaki kiissza a vőfélyt. Hát nincs mese, a sok egyéb tulajdonság mellett, amit felsoroltam, bizony az alkoholt is bírnia kell egy igazi vőfének. Hát kedves vendégek, kedves meghívottak, tisztelt találkozó, konferencián résztvevők, örülök neki, hogy ez a nagy magyar kulturális érték egy pillanatra ideért Mezőkövesdre is. Bízunk abban, hogy ez a találkozó ezt a kezdet, és itt Mezőkövesdre ezt tudjuk folytatni. Mindenkinek kívánok jó szórakozást a mai napra, és találkozunk. Köszönjük szépen államtitkár úrnak is a jó kívánságokat, és én azt gondolom, hogy ki más lehetne a nyitánya ennek a mai konferenciának, mint az az ember, aki, én megmondom őszintén, beírtam a nevét a Google-ba, amikor mondták nekem, hogy kéne ilyen rendezvényt csinálni, hogy Gyönyörű Zsigmond, és így adta fel nekem, hogy a táncos vőfély, úgyhogy most színpadra szólítom a táncos vőfélyt. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, vőfélyeket, más vendégeket, előadókat, és örvendek, hogy elértünk eddig a pontig, mert ez körülbelül egy 30-40 éves munka előzi meg. Ugye nagyon sok vőfély találkozóról hallottak már, az erdélyeknél legalább 30-40-et csináltuk az elmúlt időszakban, mindig más településen, és mindig más volt a vezére ennek a rendezvénynek. Földesen csináltunk 10 nagy Kárpát-medencei találkozót 120-110 vőféllyel váltakozó létszámmal. Azon kívül több más területen is kisebb találkozókat rendeztek. Ma is van Pocsolyba, a Biharba egy találkozó, ahol egy szokásrendet végigkísérnek, és egy ilyen nagy mulatságba bállal fog bezáródni. Annak idején, amikor ilyen kisebb találkozókra elérkeztünk, mondjuk Böszörménybe, Kati Lajosékhoz, vagy a Sóstói Múzeumban, Nyíregyházára, mindig hiányoltam, hogy nincsenek ott a határon kívüli gazdatársak, bőfélytársak. És akkor azt mondtam, hogy majd én megpróbálok egyszer egy olyat szervezni, ahol minden tájegység képviselve lesz. Nem olyan kicsi ez a Kárpát-medence, nem olyan egyszerű ezeket az embereket összehozni. És hogy ma miért pont ennyien vannak itt, és miért pont a mai napra került a
időzítés, azt is el kell mondjam, és aztán még visszatérek a Pocsaira. Tehát egy korlátozott létszámmal tudtunk neki kezdeni ennek az első konferenciának, mert nem olyan kicsi költségvetése van egy nagy találkozónak, ahol mi annak idején 120 főfé fogadtunk és felének ott volt a párja is, 3 vonózenekar, 2 táncegyüttes, hagyományozó lakodalommal, kiállítók, előadók, az legalább 300-400 ember. Most próbálunk egy kicsit a szakmai részére fókuszálni, és ott a szórakoztatás, a mulatság volt a nagyobb része annak a találkozónak, bár ott is volt vitafórum, de mellette párhuzamosan mindig megszólalt egy zenekar, és a vitafórum másfél óránál tovább nem tartott, mert mindenki elment mulatni. Most direkt nem hívtam zenekart, vagy csak esetleg estére, hogy jobban haladjunk ilyen szempontból. Tehát Pocsajban megvan ez a mai találkozó, és ezekre is szükség van. És ha mi megtaláljuk azt a közös utat, hogy hogyan tovább és hol, akkor, mert ez is feladata ennek a konferenciának, akkor utána szeretnénk másokat is, és még több embert megszólítani. Elsősorban azokat szólítottunk meg, akik publikáltak ebből a tudományból, a felterjesztésnél, a szellemi kulturális örökség díjára való felterjesztésnél segítettek a felterjesztésbe, és bőfé találkozókat szerveztek. Így se lehet itt mindenki, mert természetesen ez a ragyogó idő, a nap is az oltárnap azért nem annyira kedvezett, de nem találtunk jobb időpontot, minden esetre elkezdjük. Amint látják, fotókat vetítünk be, igazán válogatás nélkül, mert ugyanis a földesi bőfé találkozónak egyik feladata az volt, hogy archiváljuk a szokásdalomokat, a ritmusokat és a lakodalmas történeteket. Elég sok óraanyag összegyűlt belőle, és 1,5 millió fotó készült, és most már azért is nagy érték ez a fotógyűjtemény, mert már sokan ezek az idős bőfélyek közül már nem élnek, és nem tudnak velünk tartani továbbra is. De ott szerettünk volna más értékeket is felsorakoztatni. Most egy kicsit látunk ebből a bőfékendőkből, van egy kiállítás, ami egy egyszerű kiállítás, de mégis mintaadó olyan szempontból. Itt a bal sarkon hoztam egy filztollal írt elrendettő példát is, hogy milyen bőfé szalagokat használnak a mai bőfélyek, tehát a temetési szalagokhoz hasonlító, de vannak nagyon szép szőt és hímzettek is. Tehát ugye ebbe a városba, ahol a hímzésről is híres a magyar kultúra, úgy gondoltuk, hogy egy ilyennel kirúgolunk, bár igazán a bőfékendőknek nincsen szakirodalma, de remélhetőleg ezt is valaki majd egyszer összegyűjti és egy ilyen kiadványba kiadja, mert ezt kell valami mintaadó dolog. Az európai ceremóniamesterek közül a magyar bőfének volt legszélesebb feladatköre. És itt még más lakodalmi tisztségviselőknek is voltak feladatai. Ez a feladatkör teljesen leszűkült, szinte már azt lehet mondani, egy ünnepi vacsora köré szorítkozik, még olyat is tudunk már, hogy éjszakai esküvő. És hát keressük az utat, keressük a feladatokat, hogy mivel lehet ezt a feladatot kiszélesíteni. Egy-két dolgot felsorolok. Ugye a közös éneklés szokása, amiről már itt más is kezdeményezett néhány szót, kezd kimenni a divatból. Ez az óriási kincs, ami a magyarok életforduló szokásrendjét jelképezi. Azt lehet mondani, hogy a 240 000 népdalból legalább 6-8 ezer lakodalmi szokásdallam van, és most egy kezemmel meg tudom számolni, mennyit használnak ezekből a dallamokból. Tehát itt is óriási, de probléma van, de a bőfélyek nyilván tudnak ebbe segíteni, népszerűsíthetik ezt a közös éneklést, meg ezt az óriási anyagot. A viselet itt megjelenik nagyon sok bőfélyen, mert nagyon gazdagok vagyunk a férfi ünnepi viseletben és más viseletekben is. Tudjuk, hogy más nemzeteknek a környékén, Tirol, Lengyelország, bajorok
más nemzetek itt a környezetünkben büszkén ünnepeinken felveszik ezeket a viseleteket, pedig tized annyi viseletük nincs, mint nekünk. Hát a vőfély nyugodtan ezt a nemzeti értéket népszerűsítheti ezeken a lakodalmakon. Azon kívül ugye a vőfély több száz éven keresztül rímusokra támaszkodva vezényli a lakodalmat. Nem mindig a folklór irodalom csúcs teljesítményei ezek a rímusok, de nem is ez a lényeg, hanem akkora gyűjtés van belőle, és akkora anyag van, amiből lehet választani, és a választékos, szép, gazdag magyar nyelvet, ha rímusokon kívül másképpen is, az még jobb, tudjuk tolmácsolni, ez is szerintem a vőfélyek feladata. Azon kívül mindenki a saját tájegységének a szokásrendjével legyen tisztában. És egy picit lesek, mert nem akarok nagyon sok mindent belekezdeni, de csak a legfontosabbakat. És úgy gondolom, hogy 300 olyan vőfély, aki hasonló értékrenddel dolgozik a Kárpát-medencében, az eredményt érhet el. Tehát a lakodalmi szokásrendünk úgy meg van fotózva a médián keresztül begyűrűzött idegen nációk szokásaival, hogy rá se ismerünk sokszor a magyar lakodalmakra. Mondok egy példát. Valamelyik mennyasszony 8 évvel ezelőtt színes lepkéket rendel Dél-Amerikából 870 000 forintért. És azt mondta, hogy a nagy templomban, Debrecenben a nagy templom előtt ezt engedjük el. Meg tudom oldani? Hát csak a lepkéket csak el tudom indítani, gondoltam. De 1000 ilyen példa van még, de ez egy kedvencem. Hát áprilisi lakodalom volt ott egy nagy tévés doboz tele lepkékkel, és akkor egy lepke kijött, leesett, a többi meg sem moccant, a mennyasszony fel volt háborodva, hogy a vőfély nem tudja elintézni, hogy a lepkék repüljenek. És akkor ez a mennyasszony fogadott egy számomra így jön ki, hogy villanycigányt, aki először látta a hangszereit és nem is tudott énekelni mellé, és abból a lepke árából ugye vagy fogadhatott volna három élő zenekar sorba állítva, és csak érzékeltetni akarom ezzel, hogy hol tartunk a mai lakodalomban, és ezek ellen a vőfély nagyon sokat tud tenni. Egy viselkedési mintát kell mutasson a vőfély. Ugye szóba jött már, hogy azért alkohol nélkül nehéz egy lakodalmat megcsinálni, ez így is van. Nekem is sikerült 1200 lakodalomba vőfékedni, de azért szerintem reggel 5 óráig senki nem látott illuminált állapotba sem, mert ha egyszer elvállalt azt a szolgálatot valaki, akkor azt csinálja is végig, de nem csak ebbe tud mintát mutatni egy vőfély, lakodalmas gazda, hanem nagyon sok minden másba is. Ezt külön a konferencián, ez külön téma is lesz. Azon kívül nagyon fontosnak tartom, hogy azok a vőfélyek, akik a lakodalmon kívül, a vőfékedésen kívül másba is jeleskednek. Mindenki a saját tájegységének lámpása. Együttest vezet, táncegyüttest táncol, dalárdában van, magángyűjteményt ápolgat, népi építészetben, jó kismesterségekben jeleskedik. Ez is egy példamutatás. Tehát ezek a vőfélyek nem csak a lakodalomba tudnak jó példával előjárni, hanem a saját szűkebb közösségükben lehetnek vezéregyéniségek. És ez, aki itt van, ez mindenki olyan ember, aki most ide eljött. Nyilván vannak kivételek, de most azok nem jöttek el, de remélem, hogy minél többen leszünk ezeken a konferenciákon. Közben megkérem Fodor Leventét, hogy jöjjön közelebb, mert én sem kaptam annyi időt, hogy itt mindent elmondjak, de csak szeretnék mindenkit egy kicsit felvillanyozni, hogy mire oda kerül a sor, hogy beszélünk bizonyos dolgokról, hogy lehetne a lakodalmi szokásrendünket színesíteni, a magyar nemzeti értékeket újra beleilleszteni a mai 21. századi lakodalmakba. Ez is egy fontos megbeszélendő feladat lesz.
itt a fórumon folytatjuk a többit. Ezeket a fotókat, amiket itt láttak, nyilvánvaló, hogy nem tudunk több százezret bemutatni, egy ilyen spontán válogatás, és azt gondoljuk, hogy ezek a találkozók, az erdélyiek találkozói, a más kisebb találkozó, ez a konferencia, a földesi Kárpát-medencei Őrfély találkozó kell egy olyan ötvözetet alkosson, ami mutatja nekünk az utat és az értékeket fogja tolmácsolni. Én most direkt úgy szerveztem ezt a dolgot, hogy Fodor Leventét Csíkzsövödről megkértem, hogy aki elég nagy társaságot vezetett Erdélyből, néhány szóval ő is hozzájáruljon itt a megnyitóhoz, és kérem, tegye meg. Szép jó napot kívánok mindenkinek! Igen, mert szeretettel és tisztelettel köszöntök minden egybegyűjtött, különösen a hölgyeket ezen a szép napon. Hát nekem most nem is olyan egyszerű megszólalni, de talán azzal kezdeném, hogy egy valahonnan a végekről, Székelyföld reggeleti csücskéből, onnan szeretnék talán üzenetszerűen egy kis gondolatot elmondani. Valamikor réges-régen, amikor még nem volt ennyi irigység a Földön, amikor még az emberek szíve tele volt szeretettel, tiszta szívvel néztünk egymás szemébe. Erdélyország tele volt gyönyörű kis tündérekkel. Ezeket a tündéreket azért teremtette a Jóisten, hogy szebbé, szeretetre méltóvá, boldoggá tegye az embereket. Ezek a tündérek valahol ott éltek a magas hegyek gyönyörű tisztásai, a tiszta csobogó patakok mellett, napfényben öltözve, és mindig úgy tisztelettel, szeretettel, vidáman fogadták az arra térő vándort, az nyáját legeltető juhászt. Igen ám, de egyszer, amikor csak elvakult az emberek szeme, irigység kezdett uralkodni mindenütt, akkor ezek a tündérek eltűntek. Ezeket a tündéreket többé már nem látták az emberek. És jut eszembe, hogy mindent próbáltak megtenni, hogy valahogy előcsalogassák, de annyira elborult az emberek szeme, annyira elhályogosodott, és ez a mai zűrzavaros világ úgy megtöltött mindennel minket, hogy a boldogság, a szeretet, a szép érzékek lassan elkezdtek tombolni. De régi öregeink, akik még gyerekkorukban ismerték és tudták, hogy hol vannak ezek a tündérek, megjelölték ezt a helyet, és így történt, hogy a Bekecs erdő szélén, a nagy bükkös szélén egy hatalmas követ, mosdókövet megjelölték. Jut eszembe, hogy ennek a hatalmas kőnek a medrei beteltek mohával, és ezeken a mohákon összegyűlt harmadseppek a hajdani napsugárban, feljövő napsugarában, a kicsi tündérek előbújtak rejtek helyeikről, és ott mosakodtak. Ezért is hívták mosdókőnek. De mivel hogy Erdélyországban annyi sok ilyen szép terület van, a Jóisten minden tündére mégiscsak ide költözött Erdélyországba, nem véletlenül mondták nagy látó őseink, hogy tulajdonképpen ez a mi országunk tündérország. Kedves barátaim, azért én hiszem és bízom bennem, hogy egyszer csak mégiscsak kinyílik az emberek szeme, mégiscsak valahol egy kicsit össze tudunk nézni egymás szemébe, hittel, reménnyel, szeretettel, mosolyokat tudunk nézni, és bízom benne, hogy akkor elérnek ezek a tündérek, és akkor újból az életünk szebbé lesz, jobb lesz, boldogabb lesz. Én csak annyit szeretnék mondani, hogy valamikor, én magam is, amikor nekifogtam bőfékedni, először egy darabig ment, aztán abba hagytam, de egyszer csak rájöttem arra, hogy Jézus szava lépten nyomon a nap minden percében szinte mindig megszólít. Figyelmeztet, minden alkalommal rám néz, és úgy éreztem, hogy Jézus nélkül, az ő igazi ősi tanítása nélkül nem tudok ma így egy napot sem átölteni. Ezért fogadjátok el tőlem, hogy a Jézus által tanított szeretet az egyik legfontosabb ebben a mi zűrzavaros világunkban, hogy tudjunk újból reménnyel, tisztelettel, szeretettel egymás szemébe nézni, és hogyha ez megvan bennünk, akkor van lehetőségünk hitben, erőben túlélni, és van lehetőségünk továbbadni azt, amit én mindig el szoktam mondani, hogy hagyományaink nem rab, hogy őrizni kelljen, nem beteg, hogy ápolni kelljen.
hagyományainkkal együtt kell élni. Azzal kell éljünk. És hogyha az életünket ez betölti, és ez szeretettel megköz, akkor van érdemes tovább tekinteni, tovább nézni, és ennek függvényében kell a munkákat végezni. Köszönöm szépen, üzenet Erdélyből. Bizonyíték arra, hogy a lőfé nem csak ritmusokra támaszkodik, a Levente gondolatmenete is. Nagyon fontos, hogy ezzel a tudással legyen a mai lőfének a tudása, ez kicsit kiegészítve, vagy nem is kicsit. Nem említettem a Lőfé Szövetségnek a vezetőségét, és most vagyunk először szerintem olyan helyen, olyan találkozón, ahol ők is itt tudnak lenni, és meg tudjuk vitatni a dolgainkat, hogyan tovább, és örülnek, eljöttek. Legyenek szívesek felállni ott ketten, vagy őket is lássák. Rövidesen egy fotózás fog következni kint az udvaron, mert most lehetne egy olyat készíteni, amit nem lehet megismételni, és aztán folytatjuk. Mindenki ide a ház elé